Üdvözlök mindenkit! Beszeretném mutatni nektek a Minecraft DayZ-t. Hát úgy terveztem, hogy már csak bemutatom nektek, majd a következő részből fogok így Skype-on hülyéskedni haverokkal. Na, akkor az lenne, hogy először is bemutatom nektek fel. Én ugye a Livecraft klienset használom. Van rajta ilyen Pixelmon, Pokémon mód, DayZ, zombi túlélős. Akkor van rajta sima Minecraft, Attack of the B-Team, azt nem ismerem, már még nem játszottam rajta. Hát, na jó, ez nem lényeges, inkább kezdjük neki. Na, Airspawn. Na. Ugye az a lényeg, hogy túl kell élni, ilyen különböző épületekben van lootok, és akkor onnan lehet szerezni jó cuccokat. Hát itt, ahogy látom, szerintem semmi nem lesz. Mert ugye most engedélyezve van a gréfelés, és bármit szét lehet szedni. No, akkor várjatok egy kicsi hangerő. Na így. Ugye vannak ezek a hülyeségek, semmi loot nincs benne. Vannak military lootok, medic lootok, vannak rare common lootok, common loot, diamond loot, ilyesmik vannak. És akkor így azokból lehet különböző itemeket szerezni jobb klik lenyomásával. És akkor úgy. Hát ahogy látom, itt nem lesz semmi. Jaj. Meg lehet látni jobb oldalon a vízt, a vért, akkor mennyi játékost vagy zombi tölté. Akkor van. Ó, na ez nagyon jó fog esni. Honnan szerzett egyébként kardot? Nem is lehetne kardot szerezni. Na tök mindegy, ja bocsi, hívnak Skype-on. Hát szerintem itt nem lesz nagyon jó dolog, mert nem találok semmit. Csak ilyen szarvárok le vannak. Vagyis bocsánatot, így mondom. Szerintem itt a sivatagban csak megtalálom. Csak jó lesz így. Ja, meg eltörhet a lábad. Látod? Vannak ilyen buggok is. És el van törve a lábad. Gyere, zombi, nyír ki. És ugye látni lehet, hogy csak blood levels, hogy vérzek. Tehát minden, megint beírjuk ugye a spawn. Megint kidob egy ilyen foshelyre. Hát és akkor szerintem nem is fogok már többet mutatni, mert nagyon rossz helyek vannak legenerálva. Na, azért itt az erdőben nem voltam, azért meg kéne nézni ezt a várat. Egyébként lájkolhatjátok Facebook oldalunkat, Paper Magic Multigaminget. Akkor feliratkozhatsz rám a Brian H. Toretto YouTube-os csatornámon. Bármilyen új videót, bármilyen új szerzemény meg szeretnél nézni, akkor megosztom Facebook csatornáinkon, meg felrakom YouTube-ra. Ugye ez természetes, hogy felrakom. Most ezen a Livecraft szerveren különböző helyek vannak,
katonaság, belváros, külváros, hajórakadó. De megpróbálok nektek elmenni a katonaságról, mert ott lehet a legjobb itemeket szerezni. Military loot a legjobb, abból mindig csak fegyvert kapsz, vagy töltét. Hát, ugorjunk. Ugye lehet griffelni. Megpróbálok fát vágni. Ó, itt egy fasz, kivágjuk akkor. Háttérben lehet, hogy van egy kicsi háttérzaj. Mert vannak nálam, azt lehet nézik a tévét. Ez, ahogy látjátok, lehet csinálni mégis kardot, meg ilyesmi. Hát ez elég furcsa újítás, mert ilyet eddig nem lehetett csinálni, csak lootokat lehetett találni. Hát most lehet, hogy ez egy új újítás. Én lemaradtam ezek szerint róla. Ja. Nagyon jó ez a szerver. Én barátokat hívok rá, naponta játszunk ilyen 5-6-an, szóval nem unatkozunk rajta. Ja, ugye azt nem mondtam el, hogy egy nagyon fontos tényező, hogy ugye ott írja zombies meg player skilled. És ha megöltél, azt hiszem, ennyi. Ha jól tudom, megölsz 20 zombit, akkor lehet szerezni hero ruhákat, amik a legjobbak. Most megyek, megöletem magam egy zombival. Azért megküzdök veled. Nem, hadd nyírjön ki. Ugye én különböző játékszervereket is tudok gyártani. Bármiben tudok segíteni. Szerverkészítést vállalok, bármi. Ugye van most a Pepper Magic Multigamingben, a saját multigamingemben van felvétel, ilyen Minecraft scripterem van, azt nem kell, meg alapból én is tudom. Van a Multi Theft Auto, GTA San Andreas multiplayeros része, az is ott tudok én is scriptelni. Hát, meg van Section Twitch, nagyon híres netes játék, oda is csináltam már játékszervert, barátaim minden nap járkálnak rá. Hát ez nagyon jó hely volt, ugye? Na, hol vagyunk? Sivatag semmi közepén? Ó, dehogy nem. Hoppá! Na, látjátok, vannak itt lootok. Én egy G36 nevezetű lootot kaptam, meg a Common Lootból kaptam egy. Na, ez lenne a military loot, ez a nagyon sötét zöld. Ilyen field amókat, bármit lehet. Ez rare common loot. Akkor common. Üres szódaüveg, nem kérem, köszönöm. Töltént is kapnék akkor. Na látjátok, ezért utálom. Igen. Nem,
Régebben olyan kedves volt ez a szaró, megkérdezték, hogy szövetség, nem ezt szeretnétek. Mindig megkérdezték, olyan kedvesek voltak. Volt egy 30 fős csapatunk, azt a szerveren voltak 40-en, miénk volt az egész szerver. Most már ilyen nagyon, bocsánat, hogy így mondom, parasztok vannak. Nem lehet rendesen játszani. Hogy nyírjunk ki? Egyébként az a lényeg, hogy ilyen jó helyekre dobáljon. Hoppá, szia! Na. Ó, kell a feje. Nézzétek! Hihi. Hoppácska. Nehogy már ide visszadobja. A fejét elvette. Én úgy tartom, hogy ez a legjobb szerver. Nincsen ennél rosszabb. Amióta így a Minecraft mesterem, TT-Craft így összeveszte, azóta nem játszok rajta. Nem szeretem őket, inkább ilyen tekit kiegészítősekkel játszok. Meg ugye megint mondom, el lehet törni a lábad, morfinnal felszabad gyógyítanod. Morfinnal meggyógyítod. Csak avval lehet, ilyen medpackek is vannak, de avval nem ér semmit, mert nem lehet avval. Na de ahogy látjátok, egyszer csak ide dobott a katonaság mellé. De szerintem be is zárom a videót. Következő részt a barátaimmal fogom nektek bemutatni. Sziasztok!